Továbbra is több tízezren követelik az országot 20 éve irányító betegeskedő elnök lemondását Algéria szerte. Abdelaziz Bouteflika hétfőn ugyan bejelentette, hogy mégsem indul immár ötödször az elnöki mandátum megszerzéséért, de addig a hivatalában akar maradni, amíg el nem fogadják az új alkotmányt. Ezt azonban a tüntetők nem hajlandók elfogadni. Azért vagyok itt ma a honfitársaimmal együtt, hogy végre eltűnjön ez a banda. Nem akarjuk többé a régi embereket, új arcok kellenek, mondja ez a férfi. Új Algériát akarunk, tisztességes köztársaságot, új vezetőkkel. Algériában annak ellenére folytatódnak a tüntetések, hogy az új miniszterelnök ígérete szerint napokon belül felállítja kormányát a demonstráló fiatalok követeléseinek megfelelően. Olyan összetételű lesz az új kormány, ami meg tudja jeleníteni az összes energiát, különösen a fiatal férfiakét és nőkét, ami összegyűlt ebben az országban. A kabinetben helyet kapnak majd fiatalok és tapasztaltabb politikusok egyaránt, jelentette ki a kormányfő. Az idén 82 éves Bouteflika 1999 óta tölti be az elnöki posztot. 2013-ban agyvérzést kapott, azóta ritkán mutatkozik a nyilvánosság előtt. A 2011-es arab tavasz óta az ő távozását követelő tüntetéssorozat a legnagyobb megmozdulás az észak-afrikai országban.